Egész fejed büdös. A füled büdös, van. Meg az orrod is büdös. De komolyan A kérdeztem. szemeid tudod milyen büdösek. Két szemed van, mind a kettő büdös. Komolyan kérdeztem, hogy büdös vagy-e. Ja, hogy én? Ja, hogy én büdös vagyok. Büdös vagyok? Hazudhatok? Nem. Akkor igen. Büdös vagy. Ja nem vagy büdös, hogy igen, akkor igen. Vagy mi? Nem. Büdös. Az, hogy most jabó, vagy nem jabó. Ez is csak ilyen. Mi volt? Na így kérjél rágot legközelebb. Rendben, majd így tudjuk. Te szemét, Bobby! Ez a japójé! Japó. Úgy írják franciával zsáponézt. Tudósok feltérés, és nem biztos, hogy be fog következni. Ez a könyves világosság. Ugye? Felálljuk! A tejetáma teremtés. Nem, Odett, értsd már meg. Ja, párhatja. Ja. Ez az egész egy gondolat. Ez itt éppen elég, hogy a gondolatban bizonyítanunk dolgot. Kata, úgy tartsd már az esernyőt, hogy oda is belefér. Tomberek vagyunk. Tombék, bassz meg nekem. Keddenként amúgy mindig jársz haza. Akkor így, néha itt belőle. Csak kedden megy haza. Hozok magammal váltásruhát. Így is átokfázott, te meg videózol. Egyébként igen, tulajdonképpen nem. Tombé, már lád! Előhúz egy sátrat. Általában viszi a buszon. Te geci. Felszerelne egy sátrat. Elállna az eső. Elraknám magára, azt vinni. Hanyag buszra mész, Csobi. Jó, hétvégét buszik vagytok. Utóirat nem lesz? De utóirat lesz. Na, sziasztok, menjünk már.